jogait visszaszerzéséért, az alkotmányos jogainkért, a törvény végrehajtásáért. Nyomatékosan hangot adunk a harcunk további folytatásának is, mert mi soha nem leszünk az Ibolya Tibor fővárosi főügyész szerinti magyar kriminalisztikai történet legnagyobb ügyének nevezett köztorügy áldozata. A kifosztásunk óta eltelt 428 nap megpróbáltatásai megtanítottak bennünket arra, hogy nap mint nap megfeszítettem, figyelnünk kell a történéseket, mert nem hagyhatjuk, hogy sokadszorra is megkárosítsanak bennünket. Egy lépéssel mindig a történések előtt fogunk járni, mert a poklok poklát még egyszer nem fogja senki megjáratni velünk. Nem hagyjuk, hogy a Kesztor 2-es törvény szerinti kifizetéseket megfüggesszék. Beadványokra hivatkozva. Félő, hogy ismét erre készül a kormány. Félő, hogy a tavalyi kottából játszanak újra. Ezért ma újabb levelet adunk majd át dr. Trócsányi László miniszter úrnak, és nyilvánosan közértett választ várunk tőle arra, hogy most nem fogják felfüggeszteni a kifizetéseket. Mint ismert, 2016. április 3-án nyílt levelet küldtünk Trócsányi László, Orbán Viktor, Lázár János, Rogán Antal, Varga Mihály, Szijjártó Péter urak és a pártok frakcióvezetői részére. A nyílt levél konkrét elszámoló határozatokat is tartalmazott annak érdekében, hogy mindenki számára érthető és világos legyen a méltánytalan helyzetünk. Részükre. Ezért is érdekes az, amit Trócsányi László miniszter úr május 4-én Szabó Tíme a képviselőnek írt válaszlevelében. Azt írja, arról, hogy pontosan milyen összegű kárrendezést kaptak a jogosultak, nem rendelkezünk információval, mondja. Az igazságügyi tárca jelenleg vizsgálja a sajtóban megjelent azon problémát, mely szerint több esetben a kárrendezésre jogosultól a hozam levonása nem történt megfelelően. Folyik annak vizsgálata, hogy a felmerült probléma jogszabálymódosítást igényele, illetőleg jogszabálymódosítással rendezhető-e. Követeljük, hogy fizessék ki a jelenlegi második kárrendezési törvény alapján megítélt kárrendezést a törvényben jelenlegi szereplő határidőkkel, de ne mondassák le a károsultakat a további követelésükről. Egyszer az, hogy érvényes kárrendezési határozatokra nem fizetnek,
mint ez történt az első törvény esetén is. Nem hagyjuk magunkat kisemmizni. Miszerint azoknak az országoknak, amelyek nem fogadnak be menekülteket a kvóta szerint, migránsonként 250 ezer eurót kell fizetniük. Ekkor azt mondta Orbán Viktor miniszterelnök úr, egy gyomolt szájra mért ütéssel ér fel, lórúgás, a felháborodás nehéz civilizált nyelven formákba ölteni. Na, számunkra is! Egy gyomorszájra mért ütéssel ér fel, egy lórúgással, Trócsányi László igazságügyi miniszter állítása. Mi szerint az, hogy pontosan milyen összegű kárrendezést kaptak a jogosultak, nem rendelkeznek információval. Akkor amiért most ide jöttünk, átadnánk Trócsányi László igazságügyi miniszter úr részére a levelünket, és majd nagyon várjuk a válaszát. A levelünket Kaleta Gábor úr veszi át a minisztérium részéről. Kérem a károsult társainkat, hogy a levelet adják akkor át. Köszönöm. Csak lenne valami Gyere ki! Köszönjük, Stéphán miniszter úr! Köszönjük, Stéphán miniszter úr! Bravo!
nagyon szépen behúzott, köszönjük szépen! Kedves sorstársak, akkor most felolvasnám, hogy milyen levelet adtunk át a Trócsányi úrnak. Tisztelt miniszter úr, azért vagyunk itt, hogy választ kapjunk öntől, az ön hivatalától, hogy most nem függesztik fel a kifizetéseket. Legalább azt a néhány aktnak vetett morzsát nem, amit egyáltalán az előzmények után megengednek néhány akt számára. Miniszter úr, nyugtasson meg bennünket, már ha van rá felhatalmazása, hogy ezúttal nem a már megszokott ütközéseikhez hasonló cél, illetve ott miatt hangoztatják az amúgy szégyenletes erkölcsiségű, indoklású és legalább ugyanennyire alacsony szakmai színvonalú törvényalkotási produktumok módosításának lehetőségét. Sajnos van okunk a törvény kritikájára, de most nem emiatt fordulunk önhöz. Más körülmények között akár örömmel is fogadhatnánk ezt a hírt, azonban az elmúlt év, meg ami az előtte történt, nem ad okot a bizakodásra. Nekünk pedig most már a pénz és a bizonyosság kell, mert eleget hiteleztünk mindazoknak, akik bennünket úgy szólván, útszéli módszerekkel. Leszartak! Útszéli módszerekkel. Igaz, fehér gallérosnak álcázotta, de kifosztotta. De kifosztásunk tényét még meg is koronázandó. Félretájékoztatják a közvéleményt, hazudoznak, manipulálnak, sőt leszólnak bennünket, mintha nem volna nyilvánvaló. Kinek milyen szerepe volt a kárunk bekövetkeztében? Miniszter úr, önnek tudnia kell, hogy nem akad senki, aki azt hinné, hogy ön valóban nincs tisztában azzal, miként kívánnak az önök által beterjesztett törvényre hivatkozással. Mindenféle rafinériával bennünket ismételten kisemmizni. Nem átallottak, soha nem látott, javunkra jóvá nem írt hozamokat a befizetett tőkénkből ismeretlen összegben levonni. Tisztában van bizonyosan azzal is, hogy a felszámolás hivatalos bejelentése előtt már lejárt kötvényeket annak ellenére értékpapírként kezelik, hogy a lejárt kötvények készpénzre váltásának semmi jogi akadálya valótlan állítások ellenére nincs, illetőleg nem volt, azaz azok kiadható pénzkövetelésé váltak. De tudnia kell arról is, hogy még a korábban hatályos tőkepiaci törvény szerinti kártalanítás lehetőségétől is megfosztottak bennünket. Mert hogy ott is kerestek és találtak kifogást arra, hogy ne kelljen a kötelezettség szerinti mértékben bennünket kártalanítani. Az Alkotmánybírósághoz fordulás miatti végrehajtását az első kártalanítási törvénynek pedig, mint azt ön is tudja, önkényesen függesztették fel, hogy az új, most éppen megint rendben nem lévő törvény szerinti csökkentett kárrendezést ajánlhassák fel részünkre. Tudnia kell, miniszter úr, hogy ügyünkben az érintettek, illetve eljárásra kötelesek minden helyen és szinten nem csak hazudnak, de annyira hülyének is néznek bennünket, hogy feltételezik, hogy azt nem is vesszük észre. Tudnia kell, hogy minden vonál előbb vagy utóbb elszakad. A jobb vonál igaz később szakad el, de még az is elszakad. És ha elszakad, akkor nem biztos, hogy elég lesz a stoppolgatás. Tudnia kell, miniszter úr, hogy mennél több ok van azt hinni, hogy nem lehet kideríteni valójában mi is történt. Annál inkább gyűlnek a bizonyítékok. Tudnia kell, hogy valamennyi megkárosított nem felejt, de nem is bocsát meg soha. Sikerült néhány év alatt elérni, hogy ma már senki nem hiszi, hogy a
kettes questor törvény módosításának felvetésével önök jobbító szándékkal törekszenek a károsultakat segíteni. De ez miniszter úr, a bizalom már megvolt, de mára elveszett az önök kormánya iránt, mert azt napról napra játszották el. Ezért az ügy előzményeit is szem előtt tartva semmi jóra nem számíthatnánk. Pedig a jó kormány óvja és nem kiforgatja a jóhiszemű állampolgárait. Előkik az árokba! Miniszter úr, de kérjük, győzzön meg bennünket, hogy tévedünk! Adja szavát, hogy nem a további kárunkat, hanem a megsegítésünket célozna a törvénymódosítás. Az ország világ előtt szeretnénk választ kapni, tehát arra, ismét készülnek-e valamilyen trükkre, amin keresztül bármiféle újabb ürüggyel még ezt a szégyenletes feltételekkel adandó morzsáját a tőlük ellopott pénznek sem fogják a törvényben megadott határidőre kifizetni. Önön keresztül meggyőződni arról, mi a valós szándékuk. Teljesítik-e az amúgy példátlan módon elkészített számítások szerinti kárrendezést? Tudni szeretnék, mit akarnak valójában, mert mi egyenesen kijelentettük már a kezdetekkor, amint kiderült Tarsó Csaba szerepének mérsékelt dominanciája ebben az ügyben, hogy teljes kártalanítást igénylünk. Teljesen, mert itt nem egy vállalat bedőléséből, de még csak nem is egy közönséges csalásból származott a kárunk. És már csak azért is a teljesen, mert ezt a mindenkori pénzügyi felügyelet gyakorlója meg is akadályozhatta volna. Mitől meg is kellett volna akadályoznia? Hogy a tavalyi forgatókönyv szerint véljük, sejtjük, ismét zátonyra futni a kárrendezésünket. Ön azt állítja, miniszter úr, hogy nincsenek megfelelő információ ennek a világméretű, Európában egyedülálló csalással összefüggő jogalkalmazásnak a rendellenesen zajló folyamatairól. Ez hihetetlen és egyben nagy kár, mert a történelem könyvekben alig ha más miatt, mint a questor ügy és az abban tanúsított eljárásuk, az ahhoz való viszonyulásuk okán fognak öles betűkkel majd bekerülni. Nem hihető, hogy ön ne lenne pontosan tájékozott arról, hogy milyen igazi célokat kellett a törvény ilyen módon történő megszövegezésével megvalósítani. Hogy hogyan, milyen tartalommal küldték ki a kárrendezés mértékéről a kimutatásokat, és hogy ténylegesen milyen arányú a károsultakra hárított veszteség. Nem hihető, miniszter úr, hogy ön magasan képzett, elmélet és nagy tapasztalattal rendelkező gyakorlati szakemberként ne volna tisztában azzal, hogy ez a törvény inkább egy faktorálás körébe tartozó jogügyletet akar, mint sem egy ex gratia típusúba esőt. Nem hihető a jelzett tájékozatlansága az ügy részleteiről, már csak azért sem, mert mi magunk ismertettük, hogy hogyan értelmezik rovásunkra kiterjesztő módon a törvény, finoman szólva, csökevényesen megfogalmazott rendelkezéseit. Miniszter úr, kizárható tovább az is, hogy ön nem ismeri a vádemelés és a felszámolás körülményeit, amelyekkel a fejlett polgári demokráciákban amúgy is szokatlannak tekintett mértékben károsították meg az alapjogainkat. Nem hagyjuk!
gondoljuk azt, már ne is vegye tőlünk rossz néven. Ön nagyon is tudja, hogy mi folyik itt, sőt, tisztában kell lennie legalább a leveleink alapján, hogy egy ellenőrizhetetlen és erősen kétséges tartalmú, zavaros kimutatás alapján határozták meg a károsultak jogosultságát, illetve több, mint a felük esetében a jogosulatlanság hiányát. Tudnia kell, miniszter úr, azt is, hogy a megküldött kimutatások alapján felmerül az adócsalás, más esetben pedig az adócsalásban való közreműködés, vagy éppen a többes adóztatás elkerülésének megakadályozását akadályozó cselekvőség. Mivel a kimutatások az okkal elvárható ellenőrizhetetlenségen túl kétségessé teszik a számítás helyességét, sőt, törvényességét is. Nyilván szükséges a hivatal általi pontosabb tájékozódás és a törvény kiigazítása is, de nem mindegy, hogy mikor és milyen áron. Ha az... akkor alig ha a javunkra szolgál. Amennyiben valóban kedvezőbb rendezést eredményez, úgy pontlólagosan korrigál, tekintve, hogy a kifizetéseknek már a napokban meg kell kezdődnie. De kárrendezés, kártalanítás, teljes kártalanítás! Teljes kártalanítás! Akár az alkotmánybírósági beadványok ismét megakasztják a korábban meghatározott határidő szerinti kifizetéseket, akkor már biztos, végképp biztosra vehető, hogy az önök kormánya sem korábban, sem pedig ez alkalommal nem akarta valóban a kártalanításunkat. Akkor alig, hanem elszámítja magát, mert mind az eltűnt pénz helye, mind a felhasználás, ahogyan az eltüntetés módja is, napvilágra fog kerülni. Egyúttal szembe kell nézniük azzal a felelősséggel is, ami ténykedésükkel az emberéletekben, sorsokban önös, sőt önző céljaik érdekében okoztak. Tisztelettel kérjük Önt, hogy kérdéseinket megválaszolva, soron kívül és nyilvános formában is tájékoztasson bennünket, károsultakat és a sorozatosak féreit informált közvéleményt. Tisztelettel, Questor Károsultak Közössége! Kedves sorstársaim! Az elmúlt egy év fájdalmai! Ugyanis mindannyiunk testi lelki egészségét alásták. Egyre többen betegedtünk bele a folyamatos... Szóval a lényeg az, hogy nem hagyjuk, megyünk tovább. Csütörtökön Kecskeméten tüntetünk. Május 26-ára Margó utcában már bejelentettük a tüntetést. Fővárosi törvényszéknél. Egyébként pedig
készüljön mindenki egy maratoni üdülésre nyáron. Maratoni lesz, ott fogunk a Tarsaly villája előtt az Üdülő utcában. Egész nyáron üdülni. Mi nem fogunk tudni menni offshore paradicsomokba, meg egzotikus országokba. Tehát végezetül innen üzenjük a tisztelt kormánynak, hogy mi soha nem adjuk fel, soha nem hátrálunk meg, a végsőkig el fogunk menni. Ha a hazai jogi környezet nem teszi lehetővé, hogy itthon elérjük a célunkat, akkor külön